Itt vagy végre. Megvan. Elkaptalak. Nem szabad, nem csak vissza. Kicsike. Ügyes. Nem bírja ki. Pedig tudom, amikor megértél, már akkor is ilyen voltál. De ezt ma ne gyere nekem, ezt ma máshogyan fogjuk tenni. De ezt ma fogjuk meglátni, hogy élnek ott veled. Melód pedig elmegy. Megkérdezem, hogy van. Ó, basszus kulcs, még megkínom. Öreg melon, mit gondolsz erről a helyről? Remélem már sokat fejlődtél azóta, és gondolkoztál. 1 hónapja vagy itt. Azóta egy szép álomban vagy, amit nem fogok kiheverni, míg el nem kezdem, amit akarok. És amikor belemegyek a fejedbe, igaz, akkor kiszívom az energiát. Kiszívtam az energiádat. Most már nem bír semmit sem tenni. Erősebb vagyok, mint valaha. Próbáljuk csak ki. Mit tettél velem? Mit? Csak azt, amit megértem. Hát halált. Miért? Ne aggódj, a barátaid már nem tudnak így megállítani. Túl erős vagyok. Meg kell szöknöm. Úristen. Jaj, hol vagyok, basszus kocs? Annyi év után? Mi történt? Mi történt? Na, sikerült már? Elvágtad, gyerünk? Elvágtad? Ó, bocs. Szerintem ott van, látom. Akkor mire vársz? Dobd. Oké. Szóval a kis barátaid nem lesznek itt, hogy megmentsenek. Megértetted? Ne! Áú! Gyere csak ide! Nem kell félni. Oké, szerintem elment. Akkor álljunk hátrébb sokkal. Egyetértek. Amennyire csak tudunk. Gyerünk. Tadám. Megvillogtattuk a szép kis bombát. Már csak be kell, hogy kapja a csalit. Ahogy megbeszéltük. Oké. Mi volt ez? Mi volt ez? Gyertek ide! Gyertek csak ide! Ez milyen mocskos trükk? A lábaim. Miért imódott fel a méz? Bro, ez mi volt? Jó.
Tehát nem maradunk meg, értettétek? Gyerek! Mit csinálsz? Barom. Gyerünk! Jó, tompítanom kell az esést. Gyerünk! Oké, a kezemmel kell előre löknöm magam. Előre löknöm magam. Azt mondtam, hogy előre lökni magam. Oké. Mi volt az? Segítenem kell nekik. Gyerünk, kell valami. Na, ez majd megteszi már végre. Nem normális gyerekek. Azt hiszitek, hogy legyőzhettek. Meghalt. Nem hiszem, hogy ez meghaltnak tűnne. Na jó. Gyerünk, Dávid. Ide bele azzal a dárdával. Kezem! Mit csinált a kezemmel? Azt a... Na, ez a gép majd segít. Egy pillanat. Na végre. Meg kell tennem. Nagyon nehéz fogni, de... Majd 2 kézzel kéne fognom. Például így. Oké. 3, 2, 1. Gyerünk, öljétek! Mi? Mi van? Jó, megyünk, öljük már! Menjetek már, ne legyetek beszarik! Meg fogtok azért meghalni! Tényleg? Mi fogunk meghalni? Abban nem hiszek! Kezem! Jötté, mocskok! Kell dobnom a fegyvert. Hajj meg! Mindezért mit tettél? Azt hiszitek, hogy legyőzhettek egy ilyen miatt. Egy incidens miatt. Nem bírok már járni, de komolyan mondom, hogy meg foglak folytani. Főleg veled kezdve. Megfojtasz. Hát, köszi, hogy rám raktad. Megöltük végre. Jó vagy, Apple? Haver. Te visszamaradtál a növésbe. Jó, majd megnézd. Gyere ide. És Mizu van veletek ott, amíg nem voltam ott. Egyébként egy gatya kéne. Hagyjad, majd ne aggódj, nem kukkoltam. Remélem. De mindegy, azért előbb is megyek a képből. Így. Jó, nem kell. Na. Remélem, hogy vége ennek a rémálomnak. Azt én is remélem. De szerintem nem is tudom, de nincs vége. Miért? Hát nem tud feléledni? Hagyjad már, gyere! Jó, menjünk. Na gyertek, menjünk haza, gyerekon! Várjatok, már én még felkészültségben vagyok valamennyire. Kon, jó, tényleg, itt vagyok. Wow! Juhú! Ajaj, kéztompítás. Ez a gép segít, azaz. Na szóval, mehetünk, na csőztök, menjünk! Szevasztok, srácok! Elnézést, Doki. Hagyjon, mert most dolgom van.
Ennek még nincs vége. Kérem, visszatérnek hozzájuk.